Annak és mindazoknak a parlamentben, akik pontosan látják, hogy életünk kereteit kell ahhoz megváltoztatni, a szemléletünket, a mentalitásunkat, hogy egy hulladékszegény, vagy akár nulla hulladékot termelő rendszerben tudjunk élni. Egy példát szeretnék mondani, és itt tulajdonképpen a tárca területei összeérnek. A hagyományos parasztgazdálkodásban, egy tradicionális faluban, a rendtartó székely faluban, hogy idehozzam, nem keletkezett hulladék. Mindent visszaforgattak. Na, ezt a mentalitást kell visszahozzuk, de ezt csak együtt tudjuk megtenni. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen, államtitkár úr. Szintén napi rendelőti felszólalásra jelentkezett Pörzse Sándor frakció vezetőhelyettes úr a Jobbik képviselőcsoportjából. Kulturális szabadságharcot indít a Jobbik címmel. Frakcióvezetőhelyettes úr, öné a szó. Köszönöm a szót, elnök úr, tisztelt miniszter urak, kedves képviselő társaim. Amikor a múlt héten Alföldi Róbert kapcsán azt mondtam, hogy az SZDSZ a magyar gondolkodásban és a magyar kultúrában elképesztő pusztítást végzett, akkor önök megtapsoltak, nyilván azért, mert egyetértettek vele. Hát ehhez képest ott tartunk, hogy annak az albizottságnak az ülésére, amelyre Alföldi Róbert elfogadta Novák előtt meghívását, a fideszes képviselők nem jönnek el, egész egyszerűen azért, mert azt mondják, hogy ezt pártpolitikai célra használjuk föl. Én ezt nem értem. Mi azt szeretnénk, hogy Alföldi Róbert távozzon. Egyébként így nem tudunk más csinálni, mint hogy holnap után tüntetünk egyet a Nemzeti Színháznál. Itt, ebben az országban az SZDSZ-es gondolkodásmódnak köszönhetően egész egyszerűen Fritz Tamás szavaival éve nincs semminek következménye. Nagyon jól példáz az, ami a médiában zajlik. Itt el kell hoznom, ha már a Nemzeti Színháznál tartunk, Stoll András esetét. Én szerintem ő egy rendkívül tehetséges színész. Különösen fájó az, hogy ilyen sorsa jutott, ahova jutott. De mit üzen az ő szerepeltetése a Való Világ című műsor élén? Azt üzeni a kevésbé gondolkodó társadalmi rétegeknek, hogy bármit meg lehet tenni, nem lesz következménye, ugyanazt a munkát, ugyanazt a pénzt kapja vissza, senki nem állítja pellengérre, folyik tovább az élet, nyugodtan csináld, magyar, amit eddig csináltál, még akkor is, hogyha bűnös vagy, nem lesz következménye. Elmondtam sajtótájékoztatón a múlt héten, hogy a Magyar Rádióban 162 millió forintot osztott ki Súg György az utolsó pillanatban, a távozása előtti utolsó napon, jutalom címen, méghozzá titokban. Ebben az a szörnyű, hogy titokban vettek föl újságírók a többiek által, többiek előtt eltitkoltan őrületes összegeknek, tisztelt képviselőtársaim. Azok előtt, az újságírók előtt titkolták el, ahol ugye maga a hitel lenne az, amit el lehetne adni a nézőknek, vagy a hallgatóknak. Például a Petőfi Rádió főszerkesztője 12 millió forintos jutalmat vett föl, holott a Petőfi Rádió reggeltől estig zene volt. 12 millió forint jutalmat és több millió forint a fizetése. Az csak pletyka, tisztelt miniszter úr, de utána kéne nézni, hogy ez a 162 millió forint nem is 162 millió forint, hanem egyes hírek szerint, bár még a dokumentumokat nem kaptam meg, 500 millió forintnál tartunk. Van olyan ember, aki 60 millió forintot vett föl. Abban most, 2010 júniusában, amikor Orbán Viktor azt mondta, hogy az egész országnak takarékoskodni kell. Mindezt tették tulajdonképpen közpénzből. Apropó Petőfi Rádió, reggeltől estig zenét adtak, de például egy nemzeti zenekar, amelyik a Mahasz listát vezette, oda nem kerülhet be egyetlen egyszer sem, mert a hazaszeretetről énekel. Ugyanez a gondolkodásmód tükröződik az összes magyar rádióban és az egész magyar médiában. Látjuk a Hoffmann-Pokorni vitát, lassan a liberális vonal kerekedik fölül. Nagyon féltem Hoffmann Rózsát, hogy nyerje meg ezt a csatát, mert az egyetemeken olyan hangulat uralkodik, hogy például a 64 Vármegye mozgalom verspályázatot ír ki, és nem engedik neki kitenni a plakátját, csak akkor, ha levágja a logóját, azt, hogy 64 Vármegye mozgalom. Itt tartunk a főiskolákon, tisztelt hölgyeim és uraim. Ugyanakkor persze nem lepődünk meg azon, hogy olyan szektának van az egyik televízión élőadása, ahol izraeli zászlókat lengetnek. Tudják, mi erre érzékenyek vagyunk, különösen Simon Peres kijelentésének ügyében. És tisztelt miniszter úr, kérem nézzen utána, hogy a Magyar Tudományos Akadémián tegnap és ma mi zajlik. Ott olyan magyar ellenes kirohanás zajlik, amire szerintem az elmúlt 20 évben nem volt példa. Méghozzá teszem hozzá közpénzből. Közpénzből, hogy úgy mondjam, cikizik a magyarokat. Közpénzből uszítanak. Pont egy olyan konferencián,
ahol a kirekesztés és a kisebbségek védelme lenne a cél. Amikor a Barikád újságírója odament az egyik előadóhoz, és megkérdezte tőle, hogy ugyan már megkérdezte a másik oldalt, ott történetesen éppen a Magyar Gárda ellen rohant ki, és használta föl arra, hogy a Magyar Gárda teheti tulajdonképpen mindenről, ami rasszizmus címen Magyarországon zajlik, vagy legalábbis a média szerint zajlik, akkor azt mondta az előadó, föl van véve, hogy ő neki nem célja az objektivitás. Közpénzből. Nézze meg csak azokat a címeket, amikor tegnap, meg ma közpénzből terítékre kerülnek, hát komolyan mondom, az ember zsebében a bicska kinyílik. Miközben az őstörténeti tudomány, a Tudományos Akadémia még mindig Glac Ferenc vezeti, az a Glac Ferenc, aki szerint tudja, mi nekünk több száz évig tartott, amíg fölegyenesedtünk, és a lábunk kiegyenesedett, és fölnőttünk az ekéhez. Hát kérem szépen, kulturális szabadságharcba kezd a Jobbik. Önök itt alkotmányt módosítottak, idegenrendőröket tettek lehetővé, hogy bejöjjenek. Kezdjék el ezt is. Mindent megtehetnek a kétharmad birtokában. Kezdjék el, hogy szerezzük vissza az SZDSZ-től az országunkat. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen, frakcióvezető helyettes úr. Kérdezem, a kormány részéről kíván-e valaki válaszolni? Igen, Rétei Miklós miniszter úrnak adok szót. Parancsoljon, miniszter úr. Tisztelt elnök úr, tisztelt ház! A napirendeleti felszólalás különböző területeket érintett, és ami a médiát, médiumokat illeti, ahhoz nem tudok hozzászólni, természetesen az más területre vonatkozik. Azt, hogy a Magyar Tudományos Akadémián milyen konferencia zajlott, ezt meg fogom nézni. Azért csodálkoznék, ha a Magyar Tudományos Akadémia nem a tudományoknak és a magyar érdekeknek megfelelően rendezni a programjait, mert az elnöke Pálinkás József akadémikus ról éppen, amit én tegnap láttam a televízióban, az a Lendület programról való beszámoló volt, amikor örömmel szólt arról, hogy fiatal kutatókat tudunk hazahozni, akiknek itthon meg tudjuk teremteni a kutatási bázist, és az eddigi tapasztalatok is jók, és ezen úton fogunk tovább menni, de mindenképpen ennek utána fogok nézni. És még egyszer mondom, ami nagy részt, ami a médiával kapcsolatos dolgokat pedig nyilván meghallja az, akinek a kormányban ezen a területen hát tájékozódási és módosítási lehetősége van. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen, miniszter úr. Ugyancsak napi rendelőti felszólalásra jelentkezett Tukacs István frakcióvezető helyettes úr az MSZP képviselő csoportból, ez a zsarolás politikája címmel. Frakcióvezető helyettes úr, öné a szó. Köszönöm szépen a szót, elnök úr, tisztelt miniszter úr, államtitkár úr, tisztelt képviselőtársaim. A magánnyugdíjpénztárak ügyéről szeretnék beszélni önöknek. Arról a politikáról, amit a kormány követ, és arról a gazdaságpolitikáról is, amelyet a kormány követ. Kezdjük talán ennél a gazdaságpolitikánál, hiszen a magánnyugdíjpénztárak ügye az nem ok, hanem következmény. Következménye egy kormányzati gazdaságpolitikának, vagy ha fogalmazhatok így, a gazdaságpolitika hiányának. Képviselőtársaim mindannyian tudják, hogy minden párt már a választások másnapján azon kezd gondolkodni, hogy egyrészt hogyan viselkedjen a következő időszakban, és ha ellenzékben van, azon gondolkodik, hogy mit tenne majd, ha kormányozna. A Fidesz-KDNP szövetségnek volt 8 éve arra, hogy eldöntse, hogy milyen legyen a követendő gazdaságpolitikája. Mindehhez képest a választások utáni időszak azt bizonyítja, hogy ez az összefüggő gazdaságpolitika nem létezik. Mert egyfelől rögtön a választások után megpróbáltak manővereket tenni annak érdekében, hogy a költségvetési hiány célt, azt a bizonyos immáron betartandó 3%-ot tágítsák, majd amikor ez nem sikerült, más lehetőségeket kerestek. Más lehetőségeket egyrészt arra, hogy egy nagyon igazságtalan adórendszer által ütött lyukakat betömjenek a leendő költségvetésen, másfelől pedig arra, hogy valóban betartsák azt, amelyet nem állt szándékukban, nevezetesen a GDP arányos 3%-os hiánycélt. Akkor, amikor önök azt mondták, hogy nem áll szándékunkban nagy átalakításokat végezni a következő évben a különféle nagy rendszereken, egyben azt is kimondták, hogy más lehetőségeket keresnek, más pénzszerzési alkalmakat keresnek. Akkor, amikor 14 hónapra zárolták a magánnyugdíjpénztárak befizetéseit, akkor világossá vált, hogy ez az irány
annak a 2700 milliárdnak a megszerzése, amely ezekben a pénztárakban ott van. 3 millió ember befizetésének eredményeképpen hozzáteszem. Tisztelt képviselőtársaim, az a manőver, amelyet Selmeci Gabriella elkezdett és Matolcsi úr folytatott, jövőtlen. Azért jövőtlen, mert úgy gondolja, hogy egyszeri bevételből az évek hosszú során keresztül lehet költségvetést finanszírozni. De nem ez a kritikám tárgya főleg, hanem az, ami Matolcsi úr és Selmeci képviselőasszony között lezajlott az elmúlt időszakban. Mit mondott Selmeci Gabriella, és milyen előterjesztést tett elénk? Jövő év decemberéig szabad a pénztárválasztás. Mit mondott Matolcsi úr? Januárig ezt meg kell tenni. Mit mondott képviselő asszony? Mi csak a szabad választás lehetőségét akarjuk biztosítani. Mit mondott Matolcsi úr? Ez a választás úgy szabad, hogy kényszerítjük rá az embereket. Ha az egyiket választja, rosszul jár, nem lesz állami nyugdíja. Ha a másikat választja, akkor nem jár rosszul. Jelenleg. Tisztelt képviselő társaim, bizonyára lesz alkalom még, hogy ezt a vitát folytassuk. Folytassuk anélkül is, hogy önök most kommentálnák azt, amit én mondok. De azért gondoljanak bele abba, hogy mennyiben szabad az a választás, amelyben büntetik az egyik választást, és nem büntetik a másikat. A választás nem szabad, ezt nem választásnak hívják, hanem zsarolásnak. Képviselőtársaim tudták nagyon jól, hogy miért akarják az erről szóló vitát tegnap éjszaka lefolytatni. Nyilván azért, mert nem akarják, hogy a nyilvánosság előtt ütközzenek meg ezek az érvek. Ezért mondom el tehát a mai napon újra, hogy amit a magánnyugdíjpénztárakkal tesznek, az nem gazdaságpolitika, az nem követhető költségvetési politika, az nem jövőorientált működés, az jelen pillanatban zsarulás. Ezért tehát azt gondoljuk, hogy nem csak azokat a devizahiteleseket kellene újfent valamilyen módon segíteni, akik a forint mélyrepülése után a napokban újfent rosszul jártak. Rosszul jártak, mert ahol nincs gazdaságpolitika, ott a piac így működik. A magyar fizetőeszköz, a mi forintunk, az megint 283 forintot ér az euróhoz képest. És nem csak a nemzetközi folyamatok eredményeképpen. És persze kárpótolni kell azokat is, akik el fogják szenvedni a következményeit ezeknek a gyalázatos manővereknek a nyugdíjpénztárakkal kapcsolatban. Hiszen kárt fognak szenvedni. Elvesztik a hozamukat, bármit állítanak is önök. Vagy úgy, hogy megadóztatják, vagy úgy, hogy soha nem kapják meg. És ennek nem ellenértéke az, hogy valamikor majd lesz állami nyugdíjuk, mert hát komoly politikai erő az nem gondolhatja azt, hogy egy 30 év vagy 20 év múlva beteljesülő homályos ígéretre bárki is adna. Mi tehát mindenkivel együtt, aki ezt gondolja és vallja, kárpótolni fogjuk ezeket az embereket, akik éppen emiatt a rossz gazdaságpolitika és a rossz döntések miatt járnak rosszul. Köszönöm, elnök úr, a szót. Köszönöm szépen, frakcióvezető helyettes úr. Kérdezem, a kormány képviseletében kíván-e valaki válaszolni? Igen, megadom a szót Ángyán József államtitkár úrnak. Parancsoljon, államtitkár úr. Köszönöm a szót, elnök úr, tisztelt ház, tisztelt képviselőtársaim. Hát nehezen kap az ember levegőt, amikor szocialista oldalról olyanokat hall, hogy 8 éve volt a Fidesznek, hogy kitalálja, mit is kell ezzel az országgal csinálni. Ugye az első kérdés ilyenkor úgy hangzik, hogy tessék mondani, ki kormányzott itt ebben az országban? Tessék mondani, ez a 8 év, amit a Gyurcsány-bajnai korszak idézett elő Magyarországban, ez milyen állapotba juttatt ezt az országot? Kedves képviselőtársam, tényleg döbbenetes, hogy önök itt fölállnak, és elkezdenek arról beszélni, hogy a Fidesz ez alatt az 5 hónap alatt olyan lyukat ütött a magyar költségvetésen, hogy utána kénytelen ilyen eszközökhöz fordulni, és a szocialistáknak kell majd megvédeni a magyar társadalmat a Fidesz a polgári kormányzás problémáitól, vagy a kormányzás által okozott problémáktól. Kérem szépen, ön pontosan tudja, mert hogy gazdasági szakember, ráadásul egy egyetemen végeztünk, tehát nem is ma kezdődik a kapcsolatunk. Ön pontosan tudja, és ezért nyugodtan megbeszélhetjük, hogy milyen állapotba juttatták 8 év alatt önök ezt az országot. Hogy milyen mélységekbe került ez az ország. Hogy kérem szépen, kiürítették a kasszákat. Miért kell most valahonnan valahogy talpra állítani ezt az országot és forrásokhoz jutni? Azért, kérem szépen, mert